A futópályán mintegy 50 gyermek mutatta be jelmezét, ők a színészek világába is belekóstolhattak. Ahogy a szervezők elmondták, a táncháznak közösségépítő ereje van, hiszen a gyerekek együtt léphettek fel, táncolhattak a szülőkkel. A Petőfi Sándor Magyar Művelődési Központ már évek óta, tehát mondhatom, hogy hagyományosan megszervezi a farsangi bál, a felvonulást. Az idén egy kicsit másképp találtuk ki az egészet. A Juhász zenekar elfogadta a meghívásunkat, és hogy egy igazi farsangi táncházat szerveztünk, vagy próbáltunk szervezni a gyerekeknek, és egyaránt a fölnőtteknek, ifjúságnak is. A gyerekek nagyon élvezték a mesebeli karnevált, voltak, akik Csipkerózsikává, Katicabogárrá, Kiscicává változtak át. Piknek öltöztem, én nagyon sokat vártam a farsangot, jók a fánkok. Sokat táncolunk, mulatunk, jó. Nekem is nagyon jó. Az Adival sokat táncoltunk, és jó érzem magam. Máskor is eljöttek? Hát én szerintem igen, én már voltam múlt évben is, meg azelőtt is, akkor nimfa voltam. Én is szeretnék eljönni jövőre. A felnőttek a késő esti órákig élvezték a táncházat és a folkocsmát.